Puszta-Szabolcson tanulok a Szabolcs Vezértechnikumban. Turizmus szakon vagyok, én turisztikai szakasszisztens leszek. Szenvedélyem az az éneklés. Körülbelül 6 éves korom óta tart, már az óvodában is észrevették, hogy elég jó hangom van, viszont az igazi előrelépést ez az általános iskola jelentette, ahol Násztor Éva tanárnő fedezte fel azt, hogy ezzel kezdeni kell valamit, ezt nem lehet abba hagyni, úgyhogy az általános iskolás éveim úgy teltek, hogy egyfolytában jártunk a népdaléneklési versenyekre, számos első helyezést értem el, szerepeltem a Felszállott Pávában is, ott sajnos nem jutottam tovább, de nem csüggettem el. Tavaly lehetőségem nyílt egy nagyszerű rendezvényen, megmérettetésen a Dunajváros hangján részt venni, ahol nagyon-nagyon jól szerepeltem, olyannyira, hogy később megkeresést kaptam, majd most mentorálást. Most szombaton lesz az első fellépésem, ahol már az első dalomat is hallhatják majd. Az éneklés az igazából mindig egy ilyen szenvedély volt számomra, tehát ezt nem az élet célt jelentette, igazából számomra ezt a turizmus hozta meg. Hát nagyon sok időt igénybe vesz mind a kettő, mert ugye hát a tanulásra is nagyon sok időt kell fordítanom, viszont mindig a délutánjaimat be kell osztanom úgy, hogy jusson idő mind a kettőre, mert egyiket sem szeretném elhanyagolni. Egy átlagos napomban körülbelül 4-5 órát énekelek, ami nem versenyfelkészülés alatt van, tehát ez a mindennapjaimban résztvevő, viszont hogyha verseny van, vagy lesz, vagy versenyfelkészülés van, akkor 6-7 órát. Van, hogy a vonaton szöveget nézek, szöveget gyakorolok, vagy csak a dallamot memorizálom, tehát nagyon-nagyon nagy részben jelen van az életemben. A kedvenc stílusom elég bonyolult, mivel eredetileg én népdalénekléssel kezdtem, majd utána folytattam klasszikus énekkel, tehát opera, operett és áriák. Jelenleg viszont popslágerekkel foglalkozom, úgyhogy jelenleg ez a kedvenc stílusom. A június 12-én jelenik meg az első dalom, minden platformon elérhető lesz, és hát aztán jön a következő. A dalszöveget azt nem én írtam. Nekem annyi beleszólásom van, mind a szövegbe, mind a dallamba, hogy ami nem tetszik, azt én szólok, és kikorrigáljuk úgy, ahogy már tetszeni fog. A hangszerelésben is mindenben abszolút szabad kezet kapok, tehát ha azt mondom, hogy több gitárt szeretnék bele, akkor több gitár lesz benne, ugyanígy a szövegben is átírhatom, beleírhatok. Ilyenkor ez körülbelül egy hetes munka, amire megalakul vagy egy szöveg, vagy egy zenei alap, tehát ez nagyon-nagyon sok időt vesz igénybe, általában reggeltől majdnem, hogy estig benn vagyunk a stúdióban. Az inspirációm az nagyon sokákból fakad. Egyrészt az, hogy meg tudjam mutatni magamnak, és úgy az egész világnak, hogy mi az, ami bennem van, és hogy át tudjam adni. A legnagyobb álmom az már, hát úgy nagyjából teljesült, az volt, hogy legyen egy saját dalom, ami júniusban teljesül is, úgyhogy kell majd kitűzni egy új célt.